számláló tartalom növelése is abban a lépésben lenne benne, csak ott az okozza a gondot, hogy tulajdonképpen ugye egészen addig ott figyelnek fel azt is, hogy a számláló tartalom, ugye ne legyen már onnan következően, hogy akkor nullázza le mindig. Ugye még azt is bevenhet a parépésbe tenni szerintem. Igen, tehát ugye ezt a lámpa egy lámpa kettő, lámpa három, ugye azokat össze lehet vonni egy lépésbe, akkor ugyancsak bele lehet tenni azt is, hogyha a számláló értéke nagyobb, mint 3, akkor nullázza le a számláló. Ugye praktikus ezeket így folyamatosan fogjuk követni és figyelni, hogy akkor ezek hogy alakulnak. És annak is ebben a lépésben kell benne lenni, hogyha megnyomom a nyomógombot, akkor számolják. Csak annál kell ugye arra vigyázni, mert ha csak ezt teszem is bele, ha megnyomom a nyomógombot, számoljál egyet, akkor amíg nyomom a nyomógombot, folyamatosan számoljuk. Tehát egy pillanat alatt megdőlhetettem egyet. De legjobb, úgy kellene tenni, hogyha megnyomom a nyomógombot, és a memória adott helyzetben van, akkor számoljál egyet, és írd be a memóriát.